matinék voltak délelőtt a színházban, és arra nagyapa vitt el mindig, hogy sétáltunk ott lefelé a másik oldalon, tehát nem ahol a lakásunk volt, hanem a másik oldalán, ahol a Piva cukrászda. És akkor ott jött ide fölfelé motoros, és valahogy nem tudom miért szaladt fel a járdára, lényeg az, hogy elértem nagyapát. És én annyira felháborodtam, hogy nekiestem és össze-vissza rúgdostam. Hát egy 4 éves gyerek nem sok kárt tud tenni, de ez úgy utána szóbeszéd volt a városban. És hát nagyapának sok barátja volt, akik hát akkor még értek, ugyanannyi idősek, vagy voltak, akik kicsit fiatalabb, voltak, akik kicsit idősebb. És ez volt az egyik, amit mindig kérdeztek nagyapától, és nem úgy kérdezték, hogy Béla hogy van, hanem hogy a huszárlovas ezredes úr hogy van. Mert én mindenkinek úgy mutatkoztam be, hogy Honti Béla huszárlovas ezredes, mert a ló az minden már akkor is. És nagyapa valószínűleg a huszárokról sokat mesélhetett, de ehhez konkrét élményt nem tudnék mondani, de valószínű, hogy innen eredt az egész, a huszárlovas ezredesség, hogy a huszárokról nagyon sokat mesélhetett nagyapa. Ez kedvenc ősztől tavaszig elfoglaltságunk volt, mert ez inkább a téli időben volt, hogy a gurítóra lesétáltunk, és hát az egy fogalom volt Miskolcon, a gurító, ez egy ilyen nagy vasúti berendezés volt, onnan legurultak lassan a vagonok, és akkor volt idő átállítani a váltókat, és akkor úgy a vonatokat úgy állították össze, hogy oda gurult az a vagon, amely sínre akarták. Na és az egy ilyen akkor még, hát most nem be van épülve szerintem egész biztos az egész, de az kedvenc szórakozásunk volt, elsétáltunk, és hógolyóval pacsétát dobtunk. De hát elméletben, mert soha nem sikerült ledobni a pacsétát, de egy nagyon kedves szórakozás volt, azok kis madarak szaladgáltak, jó föl voltak fújva télen hidegben, és könnyű célpontnak ígérkeztek, de nem találtunk el egyet se. Ezek szerint a vadászszenvedélyem már akkor is megvolt. Ha jól emlékszem, akkor 3000 kötetes könyvtára volt nagyapának. Ahol nagyon sok időt töltöttem, mondom, ott tanultam meg tényleg írni, olvasni. Tényleg nagyon szeretett, az biztos, meg én is őt. Meg mondom, rengeteget járkáltunk együtt a barátaival, mikor találkozott, mindig, úgy emlékszem, fogta a kezem, és akkor beszélgetett. A Leszik Andor bácsi, megmondtam, hogy hát nem emlékszem rájuk nyilván. De arra, hogy sok ilyen találkozó volt az utcán, mentek bottal, és olyan egyformák volt, amit onnan hozott Szibériából, is. Meg hát Szibériából a mamutagyar, ugye ott kiástak mamutot, ami akkor még nem volt mindennapos. Na, arról például sokat mesélt. Most már a tévében filmek vannak, hogy keresik a mamutokat, és még most is találnak teljesen épp mamutokat, jégbe fagyva. Csak hát akkor ilyennel nem törődött senki, úgyhogy nagyobb mesélte, hogy kiásták, leolvadt, és akkor az agyarát földarabolták, elosztották egymás közt, és így került haza az a darab agyar. A Hortobágy nem tudom mennyire ismertek, a 9 lyukú hídnál, ahol most a Pásztor Múzeum van, nem pont abban a tájolásban, de körülbelül azon a helyen volt egy nagy juhodály, abban voltunk 300-an, így egymás mellett vaságyak, volt akinek csak a földre volt szalmazsák letéve, és ott voltunk késő őszig. Utána vittek föl Borsóstanyára, ott már 60-an laktunk csak egy szobába, egy helységbe, egy emeletes ágyakon. A legvégén pedig, ez már a 53 nyara elején lehetett, akik megfelelően dolgoztak, azoknak építettek 2 szobás házakat, vályokházakat, középen volt egy nagy közös helység, konyha, és egy-egy szobában 2-2 család lakott. Hát ez már maga volt tényleg Amerika, mert az már annyira jó körülmények közt voltunk. Édesapám, ő asztalos üzemben dolgozott végig, Gyurka bácsi gépműhelybe, mert őt nagyon érdekelték az autók, motorok, ilyesmi, és gépműhelybe dolgozott. Édesanyám először kapált,
De tényleg szó szerint biztos olvastatok ilyen történeteket, hogy a ilyen idézőjelben úriasszonyokat kivitték kapálni, és mindent kivágtak, csak a gyomot nem. Tehát nem nagyon tudták ilyen célra használni, és akkor konyhába került édesanyám, és reggel ő már 3-ra ment le. Már akkor Borsósról, mikor ott laktunk, akkor le kellett neki gyalogolni mert a konyha lent volt ott, ahol a csárda van, ott főztek, és akkor az is feladata volt édesanyámnak, hogy a Nyizsnyi Klaci volt úgy emlékszem, mert sokat mentem velük, a kocsis, szekérre fölpakolták a kaját, ilyen alumínium fedeles izékbe, edényekbe, és akkor vitték ki a munkahelyekre, akik a kapálók, aratók, tehát amilyen munka éppen volt, és akkor ott csajkákba kimerték a kaját, és tudom, egyszer beleborultunk egy ilyen víztározóba, a lovak valamitől megijedtek, és az egész kaját, és akkor valami fámsúlyok ültek, vagy bukta, ott úsztak a víztetejét, ez úgy megmaradt benne. Hortobágyi emlékem konkrét nincs nagyapáról. Tehát ő valószínű már sokat lehetett kórházba. Mert neki volt egy krónikus betegsége, ezt nem hiszem, hogy bárki is emlékszik már erre, ők sok kutyahúst tettek ott Szibériába, és egy echinokokusz fertőzéssel jött haza nagyapa, és na ez például a gyerekkori emlékem abban a kis szobába, hogy jött Nicsemil bácsi, aki ott lakott a 2. emeleten a Széchenyi utcán, ő orvos volt, és még ilyen kis búzen égő előttem van, és nagyapa oldalából grincső lóg ki, és Emil bácsi valamit mindig csinált rajta rendszeresen. Na és Hortobágyon ezzel valószínű nem törődött senki. Hát valószínű nem sokat lehettünk már akkor együtt.